Mai videóban visszatérünk Észak-Koreába. Legutóbb egy fiatal menekült lány tragikus történetét dolgoztam fel egy videóban, ami nagyon sokakat érdekelt. Szóval úgy gondoltam, ideje még jobban megismernünk Észak-Koreát, hiszen szerintem tényleg a világ egyik legérdekesebb és legrejtélyesebb országa. Azért is ilyen rejtélyes ez az ország, mert külföldiek csak külön engedéllyel nagyon alaposan megszervezett túrákon láthatják. Ezeken persze csak a pozitív dolgokat mutatják be, és igyekeznek minden negatív dolgot eltitkolni. Észak-Koreában internetet sem használhatnak az emberek, így nagyon ritkán jutnak ki képek vagy videók az országból. Persze alkalmanként előfordul, hogy néhány bátor ember kicsempész titokban készült, tiltott felvételeket. Ma ezek közül nézzünk meg néhányat. Ezt az amerikai férfit 429-es fogvatartottként ismerik Észak-Koreában. A valódi neve egyébként Kim Dong-chul, és egy dél-koreai születésű amerikai üzletember. 2015-ben utazott Észak-Koreába, hogy keresztény misszionárius munkát végezzen. Az országban egyébként eleve tiltott minden vallás, és még egy biblia olvasásáért is letartóztathatnak. Kim Dong-chul sem volt sokkal sikeresebb a missziója során. Észak-Korea kémkedéssel vádolta és letartóztatta. 2016 márciusában egy sajtótájékoztatón kényszer hatására beismerte a bűncselekményt, annak ellenére, hogy semmi bizonyíték nem volt ellene. 10 év kényszermunkára ítélték Észak-Korea egyik legbrutálisabb munkatáborába, ahonnan csak kevesen jutnak ki élve. De szerencsére ez a történet másképp alakult. 2018 májusában Mike Pompeo, akkori amerikai külügyminiszter találkozott Kim Jong-unnal, Észak-Korea diktátorával, és sikerült megegyezniük néhány fogvatartott szabadon engedéséről. Így Kim Dong-chul is épségben visszatérhetett az Egyesült Államokba, miután összesen 950 napot töltött egy munkatáborban. Sziasztok! Ha szeretnétek biztonságosan internetezni és hozzáférni az amerikai Netflix kínálatához, vagy különböző BBC tartalmakhoz, akkor fizessetek elő a Pia VPN-re. Most az együttműködésünknek köszönhetően a leírásban szereplő linkre kattintva több mint 80% kedvezménnyel vásárolhatod meg a szolgáltatást, és így mindössze 700 forintodba kerül havonta. Én már évek óta használom, és azt gondolom, hogy manapság egy VPN elengedhetetlen. Szóval köszi, hogy meghallgattátok a hirdetést, most pedig vissza a videóhoz. A következő videóban azt láthatjuk, ahogy egy nő a forgalmat irányítja az ország fővárosában, Pjongjangban. Az észak-koreai lakosoknak gyakran el kell játszaniuk, hogy bizonyos munkákat vagy feladatokat végeznek, hogy a külföldi látogatók számára normálisabbnak tűnjön az ország. A videón is hasonlónak lehetünk szemtanúi, amint a nő észreveszi, hogy filmezik, azonnal elkezdi irányítani a forgalmat. De ennek ellenére a közlekedők nem törődnek vele. Az autósok továbbra is zavartalanul haladnak tovább, a gyalogosok pedig össze-vissza sétálnak az úton. Igazából Észak-Koreának nincs is szüksége forgalomirányítókra, mivel alig néhány embernek van autója az országban. Ezért van az is, hogy sokan próbálnak megstoppolni, még a katonák is. És ezért készülhetnek olyan felvételek, amiken például azt láthatjuk, hogy a gyerekek egy nagy főútvonal közepén játszanak. A következő felvételen egy hajléktalan családot láthatunk. Ugyan Pjongjang az ország leggazdagabb települése, itt is vannak nélkülözők és hajléktalanok. Természetesen ezt az országot vezető diktátor tagadja, hiszen a propaganda szerint Észak-Koreában mindenki jól él. A videóban szereplő nő és gyermeke a főváros külterületén élnek, egy kicsi, rozoga kunyhóban. Az is jól látható, hogy meglehetősen alultápláltak. A felvételen arról beszélnek, hogy éjszaka szoktak bemenni a városba, hogy kidobott élelmet keressenek. Napközben azonban sosem mennek be a központba, mert jó eséllyel letartóztatnák és munkatáborba küldenék őket, vagy, ami még ettől is rosszabb, kivégeznék őket. Elképesztő látni, hogy milyen mértékű szegénység létezik Észak-Koreában, annak ellenére, hogy a diktatúra mindent megtesz azért, hogy elhitesse az emberekkel, hogy az országban mindenkinek van munkája, otthona és élelme. Itt azt láthatjuk, ahogy egy anya és lánya megpróbál elmenekülni az országból. A videó a kínai észak-koreai határon készült. Az anya és a lánya a befagyott tavon keresztül próbál Kínába menekülni, de amint láthatjuk,
Észak-koreai katonák veszik őket körül, és éppen letartóztatják őket. Az anyuka ugyan lefizette az egyik határőrt, hogy el tudjanak menekülni, de sajnos miközben megpróbáltak átkelni a fagyott tavon, a többi határőr észrevette őket, és így sikerült őket megállítani és letartóztatni. Ezek az igazán szomorú képsorok még szomorúbbá válnak, mikor belegondolunk, hogy a menekülőket a legbrutálisabb munkatáborokba küldik, sőt nem csak őket, hanem teljes családjukat is. Észak-Koreában a családot kollektíven bűnösnek tekintik, tehát ha valaki törvénysértést követ el, akkor nem csak őt, de a szüleit és a gyermekeit is börtönbe küldik. 2016-ban egy jogvédő szervezet hozta nyilvánosságra ezt az Észak-Koreában készült videót, amelyen azt láthatjuk, hogy fiatal gyerekeket dolgoztatnak egy vasútvonal megépítésénél. Ezek a gyerekek napi 10 órát dolgoznak a hőségben és a fagyban is. Munkájuk során nehéz köveket és zsákokat kell emelgetniük, és technikailag fejletlen eszközökkel kell építeniük a vasútvonalat. Nem elég, hogy borzasztóan nehéz munkát kell végezniük, de még csak fizetést sem kapnak érte. Egy hasonló videón szintén azt láthatjuk, ahogy fiatal észak-koreai gyerekeket dolgoztatnak, ők Kim Jong-un síparadicsomát építik. Borzasztó hidegben, fagyban kell dolgozniuk, miközben katonák figyelik minden lépésüket. Aki nem dolgozik rendesen, vagy menekülni próbál, az azonnal a hadsereg kegyetlenségével kell, hogy szembenézzen. 2014-ben egy katonai gyakorlatról került ki videó, amelyen a katonák amerikai katonákat jelképező célpontokat lőnek. Amint láthatjuk, a célpontok sisakján szerepel is az USA felirat. Ez elég jól mutatja, hogy az észak-koreai propaganda arra épül, hogy az Egyesült Államok a leggyűlöltebb és legveszélyesebb ellensége az embereknek. A következő videó azt mutatja, hogyan próbálnak emberek élelmet csempészni Észak-Koreába. Mint az már az előzőekben is kiderült, illetve a hírekből is jól ismert tény, az ország komoly élelmezési problémákkal küzd, és rengetegen éheznek. Persze, a kedves vezetőnek jól láthatóan nincs ilyen problémája, ő évente több millió dollárt költ nyugati luxus termékekre. Szóval, mivel nincs elegendő élelmiszer az országban, ezért sokan úgy próbálnak segíteni, hogy a kínai határon keresztül különböző élelmiszereket csempésznek Észak-Koreába. Ezen a videón is ezt láthatjuk. A két ember szintén egy őr megvesztegetésével próbálja bejuttatni az élelmet az országba. A következő, és talán az egyik legszürreálisabb felvételen egy teljesen üres repülőteret láthatunk. Első ránézésre azt hihetnéd, hogy ez a reptér valamiért bezárt, de valójában ez Észak-Korea legforgalmasabb reptere. Amint az látható, itt nem kell a hosszú sorok miatt aggódnod, vagy amiatt, hogy lekésnéd a járatodat a tömeg miatt. Szinte egy lélek sincs a reptéren, a személyzet is alig néhány fős. Ez amiatt van, hogy az észak-koreai lakosok nem hagyhatják el az országukat, szóval a reptér kizárólag a külföldi turistákat szolgálja. Mivel azonban elég kevesen akarják meglátogatni az egyik legbrutálisabb diktatúrát, illetve nem is túl egyszerű bejutni az országba, így érthető, hogy alig látni valakit a reptéren. Észak-Koreába egyébként csak az ország légitársaságával utazhatsz, és az sem számít ritkaságnak, hogy te vagy az egyetlen utas a repülőn és a reptéren is. Következőnek egy újabb videót láthatunk a hadseregről. Ez 2016-ban készült, amikor a katonák igazán érdekes feladatokkal kívánták megmutatni a kedves vezérnek, hogy mennyire erősek. Hatalmas köveket törtek el a hasukon, botokkal verték össze egymást, és téglákat is összetörtek a puszta kezükkel. Egyébként az országban kötelező a katonai szolgálat, ami elképesztően hosszú, 10 éven keresztül tart. Így talán már nem is annyira meglepő, hogy Észak-Koreának több mint 1 millió hivatásos katonája van. Végül egy igazán sokkoló propaganda videó, ami azt mutatja meg, hogy az észak-koreai emberek számára milyennek mutatják az Egyesült Államokat. A videóban azt állítják, hogy Amerikában az emberek jelentős része az utcán él, és hullazsákokban alszanak egymást átölelve, hogy ne fagyjanak meg. Emellett azt is állítják, hogy a kávé, amit isznak, valójában csak megolvasztott hó, és hogy naponta mindössze 1 pohárnyit kapnak. A propaganda szerint a szerencsésebbek sátrakban alszanak, és a legtöbben ilyen körülmények között élnek napról napra. Ezeknek a hazugságoknak nem csak az a célja, hogy rossz színben tüntessék fel Amerikát, hanem az is, hogy úgy tűnjön, hogy Észak-Korea
a valóságos földi paradicsom és a világ legjobb országa. Ez a hazugság valamelyest működik is, hiszen a legtöbb észak-koreainak semmi kapcsolata nincs a külvilággal, így nem tudhatják, hogy milyen az élet más országokban. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, ha tetszett, akkor kérlek nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra is, ahol még nagyon sok érdekes tartalmat találhattok. Slow down, use your headlights, and leave plenty of distance ahead of you.